egy olyan előadást fogok tartani, amivel már régebb óta foglalkozom, egy olyan témával, Isten láthatatlanságának a problémájával, és ennek a láthatatlanságnak, nem látásnak a reprezentációjával. Ezt már konferencián is előadtam, megjelent eszében, és azóta tovább dolgoztam rajta, tehát ez egy folyamatosan érlelődő kutatási téma számomra. Mivel megírtam már korábban, ezért alapvetően föl fogom olvasni ezt az előadást, de természetesen megpróbálom a kontaktust tartani önökkel, és közben majd vetitek festményeket, művészettörténeti ábrázolásokat, amelyeket elemezni, interpretálni fogok. Tehát ennek megfelelően kezdem. Az első kis résznek a címe, előadásom első részének a címe, látható, láthatatlan. Egyébként, ahogyan a programban meg van hirdetve, Isten láthatatlan arca az előadásomnak a címe. A napnyugati filozófia az igazság forrását a zsidó-keresztény Istenben jelöli meg, akinek egyik legfontosabb attribútuma a láthatatlansága. A láthatatlanság a keresztény tradíción belül sokféleképpen értelmezhető, ami egyfelől a nyugati és az ortodox egyház felfogásai közötti, másfelől a vallási és a filozófiai láthatatlanság eszmék közötti különbségekből következik. A vallási tradícióban Isten nem egyszerűen távolinak, azaz odaát lévőnek bizonyul, amiként a metafizikus filozófia érzékelhetőn túli bizonyosságai, ugyebár a metafizikában is erről az odaátlévőségről beszélünk, hanem Isten mértéktelen is. Mértéktelensége révén a megtapasztalhatatlanság lényegileg tartozik hozzá. Isten, mint teremtetlen lét, a teremtett emberi létező számára, azaz véges létező számára érzékileg felfoghatatlan. A felfoghatatlanság okát a végtelenség jelenségével szokás magyarázni. A végtelenről szóló fantáziák mindenek előtt a vallás extatikus tapasztalataiból származnak. Ilyen módon közvetlenül Isten megnyilatkozásából, de jelen vannak ugyanígy a művészeti tapasztalatban is, és a fenségesről szóló filozófiai elméletekben. A fenséges kategóriája annak a jelenségnek a leírására szolgál, amelyben a végső létező, vagy véges létező, szembe kerül valami számára mértéktelennek, mértéktelennel és ennek kapcsán a befogadhatatlannal. A vallási tradícióban feltáruló láthatatlannak további fontos attribútuma az egylényegűsége. A skolasztikus teológiai és filozófiai hagyomány, különösen a tomista filozófia, a teremtett dolgok, így az ember esetében is, lényeg és létezés, azaz eszencia és egzisztencia kettősségéről beszél, és azt állítja, hogy a teremtőt ez nem jellemzi. Istennél nincs szó ilyesfajta különbségről, lényege a korlátlan lét. Lényeg és létezés bizonyosságának, illetve azonosságának a kiinduló pontja a Bibliában szereplő Istenre vonatkozó tautológikus önmeghatározás, ez a kivonulások könyvében van, én vagyok az, aki vagyok. Az egylényegűség egészen másfajta megtapasztalhatatlanságot eredményez, mint amit a filozófia tételez. Itt ugyanis nem csak érzékszervi, hanem gondolati felfoghatatlanságról is van szó. Ugyebár a filozófiában arról beszélünk, hogy nem vagyunk képesek a metafizikait, a fizikai valóságunkon túlit érzékileg megtapasztalni, a teológiában, a vallásban viszont egy gondolati felfoghatatlanságról van szó. Olyan mértékben meghalad minket, embereket, Isten szellemi értelemben is, hogy ezt felfogni sem vagyunk képesek. A platonizmusban hasonló dolog jelenik meg, az ember számára az igazság forrásaként tételezett ideákat érzékszervileg nem tudjuk felfogni, ugyanakkor ott gondolatilag ez lehetséges. Tehát különbség van a platonikus és a vallási felfoghatatlanság között. A skolasztikus tanokban ellenben az fogalmazódik meg, hogy az ember eredendő természetéből, azaz teremtettségéből adódóan képtelen a megismerésre, ami azt jelenti, hogy nem is rendelkezik azzal a képességgel, ami lehetővé tenné számára Isten közvetlen lényegi ismeretét. A teológiai hagyomány a megismerhetetlenségnek erre, eme ontológiai értelmében is láthatatlannak tételezi az örökkévaló és mértéktelen Istent.
De a láthatatlanság eredendő értelmét az Ószövetségben fellelhető istenképből határozhatjuk meg. Az Ószövetségben a láthatatlanság kinyilatkoztatásként szerepel. Persze ehhez rögtön hozzá kell tenni, miközben Jahve nem láthatóként van tételezve, aközben a hangja hallható, az ige a beszéd formájában, tehát képes testet ölteni. Ezért is helyezi az erre a hagyományra épülő filozófia a logoszt nem a kép, hanem a beszéd a nyelv belsejébe. Isten, mint az igazság végső forrása tehát, mint a létezést és a létet igazoló végső eszme, nem válhat képpé és látvánnyá. Vajon miért nem? Ugyanakkor, mint hamarosan látni fogjuk, ez a láthatatlanság nem Isten teljes felfoghatatlanságát jelenti, hanem inkább csak a színről színre történő látás lehetetlenségét. Az írás tanúsága szerint Isten lehetővé teszi önmaga jeleken és szimbólumokon keresztüli felfogását, de csak kizárólag a kiválasztottak számára, de az arcát, a képmását, a valódi mi voltát nem mutatja. Pontosabban arcát egyetlen emberi lény előtt tárja csak fel, Jákob előtt. Mindjárt erre kitérek. Az Ószövetség ezen kinyilatkoztatásával szemben az Új Szövetség lehetővé teszi a képmásban való ráismerést, hiszen Jézus Krisztus képmásában az Atya jelenik meg. János könyvéből idézem, aki engem látott, az Atyát is látta. Ettől kezdve tulajdonképpen nem is beszélhetünk eredendő láthatatlanságról, Jézuson keresztül az ember Isten képmásává lényegül. Erről a fiú színre lépésével tehát megszűnik az ábrázolás tilalma. Míg az ókeresztény egyházatják elítélték Isten képi megfogalmazását, addig a későbbi felfogás számára elfogadottá válik a jelképes ábrázolás. Az ortodox vallás szimbólum elmélete még ennél is többet tesz lehetővé, amikor a Krisztust ábrázoló ikont, a képmást olyan szimbólumnak tekinti, amely a látni nem tudó elől elrejti, a látni tudó számára viszont föltárja az ésszel fel nem fogható, érzékekkel meg nem tapasztalható igazságot, az eidoszt. Mi több, a megjelenítéssel jelen valóvá teszi az ábrázoltat, vagyis az ábrázolás rendelkezik az ábrázoltnak a szubstanciájával. Az ortodox hívő, amikor a liturgia kiemelt pillanatában az ikon előtt imádkozik, nem egy kép máshoz, hanem magához, Jézushoz fohászkodik. Az ikon, mely a két világot összekötő szereppel rendelkezik, az Istennel való közvetlen kapcsolatot biztosítja. A bizánci keleten a vallásos képmás kérdése körül kirobbant, évszázadokon át tartó teológiai vita alapját jelentő különbség okaként lélektani és történeti magyarázatok is kínálkoznak. Mindenekelőtt az, hogy míg a görög nyelvű országokban a keresztény vallásosság olyan hagyományban gyökerezett, melyben a vallásos képmásoknak szükségképpen kultikus szerepük volt, addig a szír, illetve az örmény kereszténységben nem jelentkezett természetes törekvés arra, hogy azokat kultikus tisztelet tárgyává tegyék, pusztán a bibliai szövegek illusztrációjaként tekintettek rájuk, és tanító szerepet tulajdonítottak nekik. A két hagyomány közötti különbséget valódi vitává és háborúvá a képromboló császárok rendeletei tették, akik arra kényszerítették a teológusokat, hogy dolgozzák ki egyfelől a képrombolás, másfelől a képtisztelet alapelveit. Nyilvánvalóan tanulságos volna végigkövetni ennek teológiai narratíváját, itt csak egyetlen szöveghelyet emelek ki ebből a narratívából, mégpedig Damaszkuszi Jánosnak az állítását. Az ortodox apologetika alapelveit Germanos már a képromboló dekrétumok megszületése előtt lefektette. A képmás készítés relevanciáját az egyszülött fiúban megvalósuló isteni megnyilatkozással indokolta. Úgy vélte, a keresztény ikonfestők nem a felfoghatatlan és halhatatlan istenséget ábrázolják, hanem az ő emberi alakját. Damaszkuszi János a képmások védelmében kiadott írásaiban erre támaszkodik, és hasonlóképpen érvel, idézem.
Bátran ábrázolom a láthatatlan Istent, ám de nem mint láthatatlant, hanem mint aki érettünk láthatóvá lett a testben és vérben való részesedése által. Azelőtt egyáltalán nem ábrázolták a testetlen és alaktalan Istent, ám de most, amikor az Isten megjelent testben és az emberek között élt, azt ábrázolom, ami az Istenben látható. Tehát ezt írt a damaszkuszi János. Mint tudjuk, 5. Konstantin császár ezekre a krisztológiai érvekre válaszolta a képrombolás teológiájának a megalkotásával. A további képviták is jó részt a képmás krisztológiai összefüggéseiről szóltak, tehát hogy Krisztust Isten megtestesüléseként értjük-e vagy másként. És annak a kettősségnek, illetve az azzal kapcsolatos álláspontnak a megfogalmazásáról, ami Krisztus alakja isteni és emberi részének a külön választását jelenti. Nyilvánvaló, hogy a Krisztus alakja körül zajló képvitában már nem beszélhetünk a láthatatlanság eredeti jelentéséről. Ám az ószövetségbeli történetek Isten lényegi láthatatlanságát állítják. A láthatatlanságból evidens módon következik az ábrázolás lehetetlensége is, amihez hozzáadódik az ábrázolás tilalma. Ez a tilalom egyúttal feloldhatatlan paradoxont jelent, hiszen a láthatatlanság ellenére maga az emberi alak Isten látható képmásaként fogalmazódik meg, legalábbis a Teremtés könyvében szereplő kinyilatkoztatás ezt igazolja, idézem, Isten újra szólt, teremtsünk embert képmásunkra, magunkhoz hasonlóvá. Ugyan miképpen hordozhatja magán az ember Isten képmását, miképpen válhat azonossá vele, ha egyszer Isten arca nem egyszerűen nem látható, hanem pusztító erejű és befogadhatatlan. Ezt a paradoxont fogja feloldani a krisztusi megtestesülés tana, melynek kérdései azonban inkább elvonni látszanak tekintetünket az isteni alak felfoghatatlanságáról. Azaz arról a lényegi láthatatlanságról, amire az imént már az európai filozófiai hagyomány kapcsán is utaltam. Ráadásul a nyugati keresztény művészet a reneszánsztól kezdődően mind jobban távolodva a láthatatlanság attribútumban rejlő tilalomtól, nem is csak Jézus alakját véli ábrázolhatónak, hanem magát az Úristent is. Erre példa Michelangelónak az Ádám teremtése című festménye, illetve ezen a festményen ugye láthatjuk Ádámot, láthatjuk Istent, Ádám megkapóan hasonlít teremtő atyára, csak éppen ő fiatal, a vele szemben helyet foglaló fehérhajú és fehérszakálú férfi pedig öreg ember. Az elsődleges olvasat a következő értelmezést kínálja. Ahogyan Ádám hasonlít atyára, úgy hasonlítunk rá mindannyian. Mi, akik hasonló, azaz emberi testalkattal és arccal rendelkezünk. A további olvasatok azonban a képmás és a láthatatlanság probléma mélyebb rétegeibe vezetnek be. A Sixtus kápolna mennyezetére festett freskó részletet a művész ugyanis két részre osztotta. Bal oldalon félig ülő, félig fekvő helyzetben látjuk Ádámot, akire az elnyett testtartás fiatalsága ellenére is passzivitást ruház. Jobb oldalon az angyalok karjában fekvő öreg Isten viszont erős testtel és dinamikus mozdulatokkal van megjelenítve. Ádám attribútumává a fiatalság és az elnyedtség mellett a testét megtartó földdarab válik, a palástjában ábrázolt Isten attribútumává pedig az angyali sereg, ami a túlnani transzcendens világ jelölője. A képi narratíva a teremtés pillanatát írja le. Az idős férfi jobb kezének mutató ujja majdnem összeér Ádám bal kezének mutató ujjával. A két ujj között azonban rés van. Ez a rés az értelmezési hagyomány szerint annak jelzése, hogy a teremtés aktusa nem fizikai materiális, hanem szellemi szinten megy végbe. Isten mint egy öntudatlanságából kelti életre az első embert. Az ujjak nem is találkoznak, de a tekintetek igen, ami a szellemi kapcsolat meglétére és folytonosságára utal. Az isteni képmás igazolása ilyen módon itt nem is annyira az atya érzékelhetővé váló teste és az ember fizikai teste közötti azonosítás révén történik meg. A képi, látható alakzatot
téve meg a hasonlóság alapjává. Tehát nem erről van szó elsődlegesen, hanem az Isten tekintetéből kiáradó szellemről. Ez teremti meg az azonosságot. Ami mindazonáltal nem szellem, hanem inkább azt mondhatnánk, hogy interakció. A tekintet két egymástól elkülönülő, látható, tárgyi formában megragadható testalakot kapcsol össze. Tehát nem a testek érnek össze, hanem ez az interakció, ez a szellemi dolog, mely által megteremti bennük az egymás számára való jelenlétet. Az Isten szeméből kiáradó láthatatlan sugarak, mint egy behatolnak az emberi teremtmény szemébe, ahol nyilvánvalóan nem érnek véget. A potenciális jelenlét, azaz a láthatatlan sugárzás folytatódik mindenben, amibe belehatol, ami ennek a tekintetnek a hatáskörébe kerül. S bár ez a láthatatlan interakcióként megjelenített, ezt a láthatatlan interakcióként megjelenített szellemi szférát nem tekinthetjük a testi hasonlóságra, illetve a képmás eszmére épített áldozati hierarchia megkérdőjelezésének, mely szerint az Istenhez hasonlatos ember a létezők feletti uralkodásra rendeltetett. Ugyebár a hasonlóság eszme alapvetően ezt alapozza meg, hogy mi emberek Istenhez hasonlóak vagyunk, ezért a többi teremtmény felett uralkodni tudunk. Szóval ez nincs megkérdőjelezve itt pusztán azzal, hogy nem érnek össze az újak. Ám annyit talán mindenképpen jelez, hogy az Istenhez való kötődésben annak a jelenlétnek van a legnagyobb szerepe, ami a tekintetek sugárzásán keresztül nyilatkozik meg. Az Ádám teremtése című Michelangelo mű ikonográfiáját követő alkotások az Ádám és az Atya közötti szemtől szembenállás pozícióját jelenítik meg. Tehát itt teremtődik valami ikonográfiai hagyomány, Isten és Ádám szemtől szemben állnak egymással. Amivel mindenek előtt azt deklarálják, hogy az ember a paradicsomban még így állt szemtől szemben az Istennel, színről színre láthatta őt. A paradicsomból kitaszítva a színről színre látás azonban lehetetlenné vált. Alig, hanem azért vált szükségszerűvé a látás tilalma, mert a végességgel büntetett létező, az esendő emberi már képtelen befogadni a végtelen erőt, a végtelen sugárzást. A bizánci művészet alkotásaiban Isten közvetlenül nem jelenhetett meg. Kivételt képeznek a Szent Háromság ábrázolások, melyek közül kiemelkedik Andrei Rubljov 1411 körül festett ikonja. A Szent Háromság tana, ami a Fiú és a Szent Lélek Atyától való eredésének, illetve a három alak egylényegűségének az állítása, a skolasztikusoknál is elfogadott volt, és később a nyugati teológiában is jelen maradt, a keleti vallásban pedig egyenesen központi szerepet töltött be, sőt, a háromság hangsúlyozása révén az ortodox nézet a trietizmus felé közelített. Kelet és nyugat szemlélete a Szent Háromságot illetően közös alapokkal rendelkezik. Rubljov alkotása többek között attól felemelő, hogy a Szent Háromságban való közös hitet is képes megjeleníteni, tehát ez számunkra, a nyugati keresztények számára ugyanolyan tanúságtétel, mint a keleti kereszténység számára. Ám a kérdés attól még felmerül, ábrázolható-e az, ami anyagi testtel nem rendelkezik? Az orosz festő, mint itt látjuk, angyalokként jeleníti meg a Szent Háromság tagjait, s bár az angyaloknak sincs anyagi testük, annyiban mégis elfogadottabb volt az ábrázolásuk, amennyiben véges létezéssel rendelkező teremtményekként határozta meg őket a teológiai gondolkodás. Tehát bennük, az angyalokban eleve van egy ilyen kettősség. Az ábrázolásnak van egy másik genezise. A Teremtés könyvének 18. fejezetében Ábrahám három titokzatos látogatóval találkozik. Három teljesen egyforma férfival, akik azért jelennek meg a sátra előtt, hogy közöljék, felesége Sára egy év múlva gyermeket fog szülni. Ugye Sára már nagyon öreg, tehát ez a csodával határos, vagy csodának tekinthető esemény. Ábrahám kenyeret süttet, borjút vágat a tiszteletükre, ezért is nevezik ezt a jelenetet Ábrahám vendégszeretetének. A teológusok ebben a három férfi alakban, akiket angyalokként szokás értelmezni, a Szent Háromság előképét látták. Az ikonfestészeti hagyomány számára
melyben a Szent Háromság ábrázolás ugyanúgy a kép más problémájaként jelentkezik, hiszen a fiún kívül a többi alak nem látható és nem jeleníthető meg. Ez az ószövetségbeli történet ad kulcsot az ikonográfiai megjelenítéshez. A három egyforma és egylényegű angyali minőséggel rendelkező férfi alak lesz tehát az alapja az Isten ábrázolások képi narratívájának. Rubjov képén azonban a három angyalszárnyakkal ábrázolt férfi mégsem hasonlít teljesen egymáshoz. Karakterizálja őket a térbeli pozíciójuk, ruházatuk színe, fejtartásuk, gesztusaik. Könyvtárnyi szakirodalom szól arról, hogy miként lehet beazonosítani ezeket az alakokat. A recepcióban nem mutatkozik egyetértés azt illetően, hogy melyik angyal kit személyesít meg. Olyan álláspont is megfogalmazódott, mely szerint Rubjov nem foglal állást ebben a kérdésben, ugyanis azt akarja érzékeltetni, hogy a három egyenrangú alak között a legbensőségesebb kapcsolat és egység áll fenn. Az alakok különféle megjelenítése miatt, módja miatt azonban mégis csak indokoltnak tűnik a megkülönböztetés. Különösen a ruházat, a kitónok, azaz a lepel, és az alattuk lévő himationok színe karakterizál. A jobboldali angyal himationja zöld. A zöld a megújulás, az örök élet reményének a színe. A középső angyal himationja bíbor színű, ami a római királyok és császárok színe, de látható benne egy sárga textilsáv is. A sárga a messianisztikus feladatra való elhivatottságot jelképezi. A baloldali angyal himationjának kékje, a kék egyébként mindhárom alak ruházatában megtalálható, az ég, a levegő színe, egyaránt utal a tisztaságra, a végtelenre, az életre. Ráadásul ez az angyal a kitonját nem félvállon hordja, ahogyan az szokásos volt, hanem két vállon, ruhaviselete ezáltal megközelíthetetlenséget és zárkózottságot érzékeltet. Mindezek alapján azt valószínűsíthetjük, hogy bal oldalon a Szent Lelket, középen Jézus Krisztust, jobb oldalon pedig Istent látjuk. Ezt a beazonosítást igazolják a testhelyzetek és a gesztusok értelmezése is. A Szentlélek és a fiú az Atya felé fordul, aki pedig mintha egyszerre nézne mindkettőjük szemébe. A fejek, a kézmozdulatok, a testtartások, mintha egy kört rajzolnának ki, megidézve a teljesség eszméjét. A kör közepén pedig ott vannak az egymás keresztüzében égő, összegabajodott tekintetek. A szemekből kiáradó szellemi jelenlét az asztal fölött a teljesség körgyűrűjeként lebeg. A három glóriával övezett fej egymás felé fordulása ráadásul nem valamiféle statikus körformát vagy annak képzetét teremti meg, hanem dinamizmust hoz létre, érezni véljük a forgást ebben a jelenlétgyűrűben. És bár nincs képmezőre bontás, a perspektíva előtti naív ábrázolásmód mégis lehetővé teszi, hogy előtér és háttér képződjön meg. Az asztal két síkra osztja az egyébként egytéri szituációban elgondolt jelenetet. Két angyal, az Atya és a Szentlélek az asztal előtt, mint egy rajta ülve látható, a fiú pedig mögötte. Ezáltal az alkotó, mintha ketté bontaná a teret, ami eleve a transzcendencia síkjaként értelmezhető. Egyfelől egy tisztán szellemi szférát hoz létre, másfelől egy olyat, ami anyagi kifejeződéssel keveredik. Az előtérben ekképpen a láthatatlan létezők foglalnak helyet, a háttérben pedig a kettős természetű, fizikai testtel is rendelkező fiú, akinek a képe mintha vissza, előre verődne, mintha az ő testisége sugárzana. A sugárzás itt a láthatóságból eredő fény kiáradása és előrevetülése a másik két nem látható létezőbe. Mint tudjuk, az ikonfestők nem mesteremberek voltak. Az ikonfestészet alapja nem egy művészeti alkotás létrehozása, ahol is a művészeti alkotó tevékenység a teremtőtől való elidegenedést jelent, hanem másolás, az őseredet másolása. Az őseredet itt az önmagát megnyilvánító Isten képi alakját jelenti. Az ikonok a szellemi lét szentesített képeinek megfelelően Isten képére, hasonlatosságára és lényege szerint készültek.
Az ikon készítői eként alkotó tevékenységükkel nem is művészeti, hanem rituális cselekedetet hajtanak végre. Sőt, az ikonfestő akár szentnek is tekintendő, amennyiben a testté vált ige tanúságtevőjeként lép fel. Ismeretes, hogy Rubjovot valóban szentté avatták, hiszen műve tanúsága szerint a teofániában volt része, olyan teofániában, amely lehetővé tette számára a láthatatlan Isten megjelenítését. Nem véletlenül szoktak a Szentháromság ikon tanúságtevő erejéről beszélni. Na most, mielőtt itt egy újabb kép ábrázoláshoz lépek, megmutatok néhány további Szentháromság ikont, mint egy példákat a Szentháromság ábrázolási ikonográfiai hagyományából. Ezeket csak átlapozom, részletesen nem beszélek róluk, és azt a fajta hagyományt nem is vettem elő, mert ahhoz az kivezett ebből, amiről eddig beszéltünk, ahol Mária is megjelenik, egyfajta négyesség kerül elénk. Tehát itt csak a hármasság, a három alak. Ugye láthatjuk azt, hogy a nyugati ábrázolási hagyományban ez az, a három alaknak az egylényegűsége eltűnik, és így már bátran felruházzák az alakokat az attribútumokkal, beazonosíthatóak ezek az alakok. És akkor tovább lépek. A nyugati művészet Isten ábrázolásain nem a jelenlét értelmében nyilatkozik meg az ábrázolhatatlan, hanem szimbólumok, utalások formájában. A megfestett testalak nem más, mint jel és utalás, ha tetszik, a hiány helyén. A kép narratív értelemben beszéli el az akár puszta hittel, akár a teológiai kánonnal megalapozott történeteket és attribútumokat, nem pedig a tanúságtevés értelmében. Ám a kiemelkedő alkotások, amilyen például a Michelangelo mű, ennek ellenére is képesek érzékelhetővé tenni azt a transzcendentális jelenlétet, amelyet a vallásos áhítatban fogant művek magától értetődően állítanak. Más ikonográfiát követő nyugati reneszánsz műveken Isten a felhőkből kibontakozó magányos alakként jelenik meg. Sima de Conegliano, Isten az Atya című festményén, és minden hasonló ikonográfiát követő művön, éppen az válik szembetűnővé, hogy a bölcs öregembernek nincs társa. Sem a Szent Háromság két másik alakja, sem az angyalsereg, sem az ember. A művész egymagában ábrázolja az önmagának elégséges Istent, aminek révén azonban eltűnik a szemtől szembe pozíció. Isten lefelé pillant ránk a magasból, sőt ezt a pillantást mi nem is látjuk. Tehát ez a közvetlenség ember és Isten közötti kapocs eltűnik legalábbis a szemtől szemben állás értelmében. Tehát éppenséggel eltűnik a pillantás, a tekintetből kiáradó, az embert megtestesítő és átlelkesítő sugárzás. Sőt, Isten mintha lecsukná a szemét, s bár látjuk az arcát, de nem látjuk arca sugárzásának az erejét. Így ez az arc nem hordozza a pusztító erőt, amely pedig lényegi attribútuma, legalábbis az Ószövetség példázatai szerint. Nem beszélhetünk színről színre látásról sem. Az idős férfi lecsukott szemhéje alól lefelé tekint. A vörös színű palást, a glóriával körülfogott fehér haj és szakál egy szelíd arcot vesz körbe. Két kezét áldásra emeli. Az első keresztény gondolkodók és egyházatják, például Iréneus tanításában az szerepel, hogy a fiú és a Szentlélek az Atya két keze, melyek által mindent végbe visz. Meg lehet, hogy ez a szimbolika jelenik meg jelentésképző erővel az áldásra emelkedő két kézben. De mintha erőteljesebb volna a jelenlét illúzióvá válásának, negligálásának az érzete. Mintha a képi állítás, ami pedig a láthatatlan felmutatását célozza, maga volna a tagadás, a hiány és a lehetetlenség állítása. Valóban elénk állhat az Ószövetség kegyetlen Istene egy szelíd arcú öregember képében? Vagy akit látunk, inkább csak egy szép látomás, az isteni eredetre vágyó ember víziójának testetöltése?
Az Ószövetség könyveiben azonban nem vágyképekről és nem víziókról van szó, hanem teofániáról. Olyan jelenségekről, amikor Isten a külső érzékszervek előtt megjelenik, nem látomásként, hanem reális jelenlétként. Szigorú értelemben ilyenkor sem maga Isten válik láthatóvá, hanem csak jelenlétének különféle megnyilvánulásai, csak az és csak annyi, ami tárgyi és képi alakban ki tud fejeződni, és amit kizárólag a kiválasztottak és a beavatottak tudnak felfogni. A következő rész címe pusztító láthatatlan. Az Ószövetség többször is kinyilatkoztatja a láthatatlanság elvét. Azonban a különféle történetekben a láthatatlanságnak különféle megnyilvánulásaival találkozunk. Isten valódi személyiségének az ember elől való elrejtése a zsidókkal kötött szövetség egyik alappillére. A szükségszerűnek tételezett láthatatlanság, amiből a feltárulás és az elrejtőzés kettőssége következik, a zsidó-keresztény vallási tradícióra épülő metafizikus gondolkodás számára az igazság dialektikáját fogja jelenteni. Ha foglalkoztak filozófiával, tudják, hogy ott az feltárulás, elrejtőzés az igazság fogalom szempontjából milyen fontos. No hát ez a láthatatlan Isten eszméből következik. A láthatatlanság elve kimondatik a képmás készítésre vonatkozó tilalomban is. Idézem, ne csinálj magadnak faragott képet vagy hasonmást arról, ami fent van az égben, vagy lent a földön, vagy a vizekben a föld alatt. Ne borulj le ilyen képek előtt, és ne tiszteld őket, mert én, az Úr, a te Istened, féltékeny Isten vagyok. Ez egyfelől az idegen istenek és bálványok imádásának tiltásaként fogalmazódik meg természetesen, másfelől olyan imperatívusként, amelyet kizárólag a 10 parancsolatból nem érthetünk meg, hanem csak az olyan szöveghelyekkel való összefüggésből, amelyek az ember és Isten közötti személyes találkozásról szólnak, és amelyekből rendre kiderül, a látás általi felfogás veszélyes és akadályoztatott. 3 ilyen szöveghelyet idézek fel, az Ábrahámmal, a Jákobbal és a Mózessel való találkozást. Ábrahám akkor találkozott a láthatatlan Istennel, akkor állt elé fizikailag is érzékelhető mi voltában, amikor 99 éves lett, és megjelent előtte, hogy személyesen ígérje meg neki gyermeke születését. Idézem a Teremtés könyvéből, az Úr megjelenik neki Mamre terebintjénél, amikor a meleg napszakban sátra bejáratánál ült, fölemelte a szemét, és íme 3 férfi állt előtte. Ugye az előbb ezt már kicsit képileg megragadtuk. Isten 2 hozzá teljes egészében hasonlító angyalával jelent meg előtte, 3-as alakban, de a 3 közül csak egy beszélt, és nem lehetett tudni, hogy melyikük az. Ábrahám jó szívvel fogadta és megvendégelte őket. Később ezek a férfiak elindultak a bűnös Szodoma felé, hogy elpusztítsák, de Ábrahám megállította őket. Megállt az Úr előtt és megszólította. Kegyelemért könyörögve az ott élő igaz emberek életéért, s velük együtt a városért, idézem, vettem magamnak a bátorságot, hogy beszéljek Urammal, pedig csak por és hamu vagyok. Ábrahám egy megszemélyesített, önmagát megmutató Istennel találkozik, akivel társalogni is kezd. Mégpedig úgy, ahogyan egyik ember beszélget a másikkal. Csak hogy Isten nem a valódi arcát mutatja neki, hanem egy szimbolikus képet, mint korábban jeleztük, ez a kép szolgál a Szent Háromságtan alapjául, egy olyan alakzatot, amely emberi szem számára felfogható, és amely emberi ésszel megérthető. Tehát ez Ábrahám látásának a narratívája. Ábrahám gyermeke, Jákob is találkozott az Úrral. Még Ábrahám látásához visszatérve, nem emeltem be ide képeket, de gazdag ikonográfiai hagyománya van Ábrahám vendég szeretetének, ahol ugyanígy látjuk a 3 angyalt és a gazdagon megterített asztalt, ezeken a képeken az asztalon, a vacsora asztalon is hangsúly van. Szóval a következő történet, Ábrahám gyermeke, Jákob is találkozott az Úrral. Az Ószövetségben szereplő proféták közül ő az egyetlen, aki színről színre látta az Urat. Úgy állhatott vele szemben, ahogyan a Michelangelo kép festi le előttünk Ádám és Teremtő Atya egymással való szemtől szemben állását.
Csak hogy itt a szembesülés már egészen más jelent, mint a paradicsomban. Itt nyilvánvalóvá válik, hogy az ember csak akkor nyerheti el a szembesülés kiváltságát, ha szó szerint szembeszáll vele, ha megküzd érte és erősnek mutatkozik. Nem raktam be erről sem képet, gazdag hagyománya van, de nem istenként ábrázolják természetesen Jákob küzdelmét sem, hanem az angyallal küzd. Gondoljunk például Delacroix-nak a híres képére, be kellett volna raknom, elnézést kérek, az úton jutott eszembe, hogy ez nagyon szépen alátámasztaná. Minden esetre tudjuk a történetet, üdvözülésért imádkozik Jákob, a bűnéből szeretne szabadulni, és akkor találkozik egy láthatatlan erővel, ezzel az angyallal, akivel meg kell küzdenie. De olvasom a Teremtés könyvében, mi szerepel erről. Jákob egyedül maradt oda át. Akkor valaki hajnalig küzdött vele. Mikor látta, hogy nem tudja legyőzni, megérintette csípőjét úgy, hogy Jákob csípője kificamodott, miközben vele küzdött. Közben így szólt: engedj el, mert közeledik a virradat. De ő így felelt: nem engedlek, amíg meg nem áldasz. Az megkérdezte: hogy hívnak? Jákobnak, felelte. Az folytatta: ezentúl ne Jákobnak hívjanak, hanem Izraelnek, mivel Istennel szemben erősnek bizonyultál, és emberek felett fogsz győzni. Jákob erre megkérdezte, és ezt mondta: nyilvánítsd ki előttem nevedet. Az így válaszolt: miért kérdezed a nevemet? És megáldotta. Jákob elnevezte a helyet Penuelnek, mert úgy mond, színről színre láttam Istent, és életben maradtam. Eddig az idézet. Titokzatos jelenet. A legtitokzatosabb benne Isten rejtekezni akarása, hogy sötétben küzd Jákobbal, s még virradat előtt abba akarja hagyni, az nehogy meglássa őt. Ugye itt van a csalás, és ezért nem akartam feltétlen képzőművészeti ábrázolást hozni, mert ezt a sötétséget nem teszik kifejezetté, hanem az angyalt látjuk. Mint hogyha a Jákob látna valakit, látna egy angyalt, de nem arról van szó, mint Ábrahám esetében, aki valóban lát egy hármas angyal alakot. Ő itt a sötétséget látja. A titokzatosságot tovább erősíti, hogy Isten rejtekezni akarása a nem láthatóságon túl másféle formában is megjelenik, a név kimondhatatlanságában. Isten a nevét nem mondja ki Jákob előtt, ugyanakkor megáldja, sőt megmutatja magát neki, mégpedig úgy, ahogy senki másnak, engedi színről színre látni. Ami másképpen arcról arcra történő megmutatkozásként fordítható. A Penuel elnevezés, ugye így nevezi el a helyet Jákob, ahol küzdött, eleve Isten arcát jelenti. Jákob azért nevezi el Penuelnek a helyet, mert pontosan tudja, hogy mekkora kegyelemben részesült, amikor azután, hogy láthatta azt, ami emberi szem számára felfoghatatlan, sőt pusztító erejű, életben maradt. Ha az arc felfedését a metafizikai vagy filozófiai igazságeszme feltárulásával akarjuk megfeleltetni, akkor szükségszerű a diskurzusba azt a jelentésmezőt is bevonni, amit az arc látványának, illetve a megszerzett tudásnak az elviselése képez meg. Mi az a pusztító erő, ami Isten arcának megpillantását elviselhetetlenné teszi? Hogy választ adhassunk a kérdésre, érdemes egy pillanatra azokon a szöveghelyeken is elidőzni, amelyekben az arc elrejtésének motivuma kerül elő. Isten a szövetségkötés után a törvényeket elsetlegesen megszegő népet eképpen fenyegeti meg, idézem a Bibliából. De azon a napon újra fölgerjed ellene haragom, elhagyom és elrejtem előle arcom. Úgyhogy megérnek a pusztulásra, és sok baj és szorongás fenyegeti őket. Akkor majd kérdezik: nem amiatt érte engem ez a sok nyomorúság, mert Isten nincs velem. Abban az időben könyörtelenül rejtve tartom az arcomat, amiatt a gonoszság miatt, amelyet elkövet, amikor majd más istenekhez szegődik. Eddig az idézet. Nyilvánvaló, hogy az arc elrejtésének kétféle oka van.
Egyik esetben a véges emberi létezőnek a pusztító erejű látványtól való megúvásáról beszélhetünk, azaz a szerető Isten kegyelméről. Ez mindjárt elénk kerül. A másik esetben viszont haragról és büntetésről. Hogy jobban értsük, mit jelent ez a harag Isten arcának elrejtéseként, felidézek egy novellát, a holokauszt irodalom egy különleges darabját. Zvi Kolic, Josser Rakover utolsó üzenete Istenhez című írását sokáig valóságosnak hitték. A fikció szerint a főhős a varsói gettóból írta utolsó üzenetét, melyet egy üvegpalack őrzött meg az utókor számára. A férfi elbeszélése azzal a vallomással indul, hogy egy éjszaka menekülés közben az erdőben elrejtőzve találkozott egy kutyával, aki előtt nem megalázott helyzetét szégyelte, hanem egyenesen emberlétét. Sorra veszi felesége és hadgyermeke értelmetlen halálának történetét, és csak ezután tér rá üzenetének megfogalmazására, amely nem más, mint Istenbe vetett hite tanúsítása. Azt sem gondolja, hogy mint Jobbnak a bűnök büntetésének a kérdését kellene mérlegelnie. Ellenben kinyilatkoztatja, idézem, valami egészen különös megy végbe a világban. Ez az arc elrejtésének, hastores ponim, tehát az arc elrejtésének az ideje. Ugye ezt a holokausztról megfogalmazott állításként kell értenünk. Értelmezése szerint az az idő érkezett el, amelyben Isten elrejti az arcát a világ és az emberek elől, kiszolgáltatva így őket saját vad hajlamaiknak. A Bibliában az arc elrejtése, amely a szövetséget esetlegesen majd megszegő nép számára a harag kinyilvánítását jelenti, a személyes szeretet elfogultságának a visszavonásával fenyeget. De az arc elrejtése két további dolgot is előre bocsát. Egyrészt annak lehetőségét, hogy Isten rejtőzködővé, kiismerhetetlenné válik. Másrészt annak lehetőségét, hogy arc nélkül személytelenné lesz. És akkor itt idézek Tatár György nevű filozófustól az ő egyik tanulmányából. Isten benső lényének titkai a kabbala szerint még mindig az arcához tartoznak. A kutatás útja egyedül ott szakad meg, ahol a tökéletes és végtelen személytelenséghez ér, vagyis ahol Isten személyé válása egyáltalán elkezdődik, ami ezentúl van már nem arc. Tehát Isten arcként való megtapasztalása az eleve valami személyes kapcsolatnak a megtapasztalása, de Isten valódi személyisége ott tárul fel, ahol az ő végtelensége válik megtapasztalhatóvá az arc nélkülisége. Tehát egy kettős jelentése van az arc nélküliségnek. Egyrészt büntetés, a személyes, gondoskodó Isten elfordult tőlem, ki leszek szolgáltatva én az ember a legvadabb hajlamaimnak, másfelől az arcon túl található meg a végtelen Isten. Visszautalva a holokauszt megidézett rettenetes eseményéhez, megfogalmazhatjuk azt az állítást, az arc nélküli személytelen Isten feltárulásával megfeleltethető, gondoskodó és szerető Isten hiányának az állapota. Ebben az elfordulásban a rejtekezés etikai jelentése tárul fel, de mint már korábban is kimutattuk, a harag kinyilvánítását megelőzően is olyan Isten tételez ez a hagyomány, aki rejtekezni szeret, a rejtekezés a lényege. Ézsaiás prófita könyvében olvashatjuk, idézem, bizonyára te elrejtett Isten vagy, Izraelnek üdvözítő Istene. Mindezt párhuzamba állíthatjuk a görög filozófiából ismert rejtekező természet és rejtekező lét ontológiai eszméjével. A rejtekezéseme ontoteológiai értelmében mondhatjuk azt, hogy Isten eredendő természete a láthatatlansága. A görög aoratosra visszavezethető láthatatlan kifejezés, látható-láthatatlan fogalompár görögül úgy van, hogy oratos, aoratos. Szóval ez a aoratos kifejezés gyakran fordul elő az Ószövetségben Isten jelzőjeként.
de megtaláljuk az Új Szövetségben is. Pál apostol írja le Mózessel kapcsolatban, hogy látja a láthatatlant, azaz Istent. De mit jelent látni a láthatatlant? Nyilvánvaló, hogy nem hétköznapi értelemben vett, hanem extatikus, profétikus látásról van szó. Az extatikus látás esetében szükségszerű megkülönböztetést tenni a látomás és a fizikailag észlelhető jelenség között. Utóbbi esetben nem pusztán a látó víziójáról, avagy az ő vágyáról, látni akarásáról van szó, hanem a rejtekező Isten önmagát kinyilvánító akaratáról is. Tehát a látomás esetében én akarom látni Istent, viszont ha fizikailag észleli egy látó Istent, abban benne van Isten akarata is. Meg akar nyilvánulni előtte, mert ő kiválasztott arra. Azaz egy olyan feltárulásról van szó, amelynek során Isten kilép eredendő rejtekezéséből. Az ilyen látvány megrettentheti a látót, aki tehát szükségszerűen csak kiválasztott lehet. Különösen, ha nem elég erős, ha váratlanul és felkészületlenül éri, amivel szembesülnie kell. Jó példa erre Mózes, akinek mintegy szoktatnia kell a szemét a látványhoz, és aki maga is lángol, lángra gyúl attól, amit lát. És akkor itt egy Mózes ábrázolásra kapcsoltam át. Mózes előtt Isten mindenek előtt azzal nyilvánítja meg magát, hogy kimondja a nevét és megmutatkozik előtte. Ám nem mutatkozik meg színről színre. Legelőször, amikor megjelenik előtte szimbolikus alakban, égő csipkebokor képében, akkor Mózes eltakarja az arcát. A kép nem ezt igazolja, de a Biblia szerint Mózes eltakarja az arcát, fél rátekinteni. Majd Isten újra megjelenik, mégpedig mennydörgés, villámlás és harangzúgás közepette. A Sinai hegyet beborítja a füst, mivel tűzképében száll le. Mindezt megtapasztalva a nép a hegy lábánál remegni kezd. Ekkor az Úr így szól Mózeshez, idézem, menj le, és figyelmeztesd a népet, ne lépje át a határt, és ne akarja látni az Urat, mert sokan meghalnának közülük. Isten csak Mózesnek, a kiválasztottnak mutatja meg magát. És amikor az immár vágyik arra, hogy dicsőségét lássa, akkor jelenik meg fizikailag is érzékelhető valódi alakjában. Ám arcát akkor sem mutatja, csak háttal vonul el Mózes előtt. Idézem, arcomat nem láthatod, mert nem láthat engem ember úgy, hogy életben maradjon. S bár Mózes csak a hátát látja Istennek, ám attól is ragyogni, vagy lángolni, sugározni kezd arcának bőre. Amikor a vele való beszéd után lejön a hegyről, idézem, amikor Áron és Izrael fiai látták, hogy Mózes arca ragyog, féltek a közelébe menni. Mózesnek ezért mindannyiszor el kell takarnia az arcát egy lepellel, amikor lejön a hegyről és beszél a néppel. Most erről nem találtam ábrázolást, erről a fajta sugárzó arcról, illetve van egy ábrázolási ikonográfiai hagyománya, mégpedig az, hogy Mózes szarvakkal ábrázolják, ezt szokták a vonatkozó bibliai hely félrefordításaként is értelmezni. Azt a kifejezést mindjárt megkeresem, a panav kifejezés az, amit... a kornutá kifejezés az, amit szarvnak fordítanak, és emiatt szokták feltételezni, hogy ez egy téves ikonográfiai ábrázolás. De valójában ez jelenti a lángoló arcot is, a lángolást, és eleve ugye a szarv az az erőnek a jelképe. Tehát amikor Mózest két szarval ábrázolják, akkor ezt a sugárzást ábrázolják szimbolikus értelemben az arcának vagy a testének, a lényének a sugárzását, amit az emberek nem is képesek felfogni, eltakarják a szemüket ennek a látása elől. És vannak olyan ábrázolások is, festmények, nem a legnagyobbaktól találtam ilyet, ezért nem illesztettem be, ahol látjuk ezt a sugárzó szarvat, tehát ott ilyen sugárcsíkok jönnek ki Mózesnek a koponyájából, fejéből. Szóval...
arról beszéltünk, hogy amikor beszél a néppel, lejön a hegyről és beszél a néppel, akkor a népnek, az embereknek az arcukat, illetve Mózes is eltakarja a saját arcát, hogy ne okozzon kárt a népben. Isten arcát látni életveszélyes a be nem avatottak a nép számára. Az ószövetségbeli láthatatlanság eszme a rettentő igazság elviselhetetlenségével egyenlő, meghal, aki Istent látja. A halál, mint következmény, elvezet a tanúsítás, illetve a tanúsíthatatlanság problémájához. A tanúsítás nem pusztán egy esemény megfigyelése és rögzítése, azaz nem puszta szemtanúságról van szó, hanem részvételről. Az Istenről való látás általi tanúságtétel szükségképpen lehetetlen, hiszen a látványba a látó belepusztul. A tanúságtevő a misztérium tremendum tapasztalatával kerül szembe. A tremendum itt olyas valami, ami megrémít és borzongással tölt el, már ha a szó etimológiai elemzését vizsgálnánk, akkor ez kiderülne számunkra, most ezt nem teszem meg. A tanúsítás tökéletesen aszimmetrikus élmény, hiszen a tanúságtevő a végtelent tapasztalja meg, melynek átélése, mérhetetlensége és befogadhatatlansága okán szétroppantja a véges létezőt. Csak az élheti át vagy túl egyáltalán a tanúsított élményt, aki kegyelemben részesül. A nép fiai közül kiválasztott Mózesnek megadatik a kegyelem, hogy hátulról láthatja Istent. Azért csak hátulról, mert Isten ezzel védelmezi őt. És Mózes arca még ettől a takarásban lévő nézettől is olyan erősen lángol, hogy annak erejétől is félni kezdenek, akik a közelébe mennek. Arcának lángolása jelenti a bizonyságot arról, hogy a láthatatlannal érintkezett. Ha szemtől szemben nem is kerülhetett vele, ha színről színre nem is láthatta. Ám egy rettenetes erő közelében volt, ami az arcát, azaz őt magát, mint egy lángra gyújtotta, s lám még ezt a lángolást is el kell rejtenie, a láthatatlan látására felkészületlen tekintetek, a nem beavatottak elől. Isten megjelenését vagy jelenvalóságának megnyilvánulását gyakorta írja le a Biblia a tűz és a láng metaforái segítségével. Ábrahámmal füstölgő kemence és tüzes fákja képében köt szövetséget. És mint bemutattuk, égő csipkebokorban jelenik meg Mózesnek, aztán tűzben száll le a Sinai hegyre. Ismerjük a jelenetet, amelyben tűzzel felel Illés kérésére. A tűzben, mint látványban való megmerítkezés nem csak Mózes arcán vált ki ragyogást, hanem Jézus arcán is, amikor megdicsőül. Máténál szerepel ez, arca fény lett, mint a nap. A tűz jelenségéhez hozzátartozik a fény, ami egyfelől a látást lehetővé tevő szubstancia. Jákob nem látta addig az urat, amíg meg nem virradt, s amíg nem vált elég erőssé a látáshoz. Másfelől ez a tűz a fényességet és a megdicsőülést kifejező motívum. De a tűz Isten tisztító eszköze is. Ézsaiás ajkát izzó parázs tisztítja meg, a bűnösök is megtisztulnak, miközben elégnek. A tűz ugyanannyira jelképezi a megtermékenyítő, megtisztító, megvilágosító erőt, amennyire magában hordozza a pusztítás potenciáját. Hosszú volna felsorolni, hogy az emberi kultúrában, a görögök és más népek mitológiájában milyen fontos szerepet tölt be ez a motivum, az biztos, hogy élet és halál, keletkezés és pusztulás alapvető szimbóluma. A láthatatlan Isten szimbólumaként mindezen jelentéseket magában foglalja, azaz roppant összetett jelenséget vetít elénk. Mintha egyszerre kellene elgondolnunk azt, mit jelent a tűzbe való belegázolás során a fénylésnek a megértése, és mindeközben a lángolás pusztító erejének az elszenvedése. E komplex jelentéshez ráadásul hozzáadódik a végtelenség ideája is, ami a láthatatlan Isten, mint tűz felfogását valósággal lehetetlenné teszi. Ha Isten arcát mégis megpróbálnánk tüzes látványként tételezni, akkor olyasféle jelenséget kellene elgondolni, amely legelsőként nézője szemét égetné ki. A puszta képnek már a pupillával való érintkezése előidézné a megsemmisülést. A látvány el sem jutna a képként történő reprezentációig.
Az írásban megfogalmazott tűzmetafora szerint a halandó ember, aki csak az élet földi, azaz hétköznapi látványát bírja elviselni, képtelen szembesülni azzal a fényességgel, amit Isten mint eredendő kép, avagy eredendő fény, mint a képiséget, a megjelenítést, a látást, a látványt lehetővé tevő forrás sugároz magából. Ám Isten a kiválasztottakkal kíméletes, látni engedi számukra saját dicsőségét. Az Isten látomások közül kétségtelenül Mózesé a legkülönlegesebb, hiszen ő nem csak látja a lángolást, hanem maga is, mint egy a lángok martalékává válva lángol. Nyilvánvaló, hogy ez egy olyan kegyelmi állapot, amely egy még nagyobb kegyelem megvalósulásáért megy végbe. Mózes majd, hogy nem belepusztul a tüzes erővel történő találkozásba, azért, hogy saját lángolása, ragyogása révén tanúsítani tudja a nép előtt Istennel való találkozását. Ebben az értelemben nem csak a nép kiválasztott vezetője, hanem médium is. Arcának lángolása révén tanúsítja a végtelen erőt. Ekként tud hitelesen közvetíteni a nép és Isten között. Nem csak üzenetet, hát idézőjelben csak üzenetet ad át, hanem ő maga is üzenet. Felmutatja Istent saját arcán keresztül. Kérdés, hogy ez a felmutatás mit jelent? Tanúsítást? Bizonyságtételt? Melyikre van szükség akkor, ha az igazság, Isten, eredendő természete szerint rejtekező? Tanúsítható-e a láthatatlan arc a látható arcon keresztül? Jacques Derrida, francia filozófus, egy értekezésében arról ír, hogy lényegi különbség van a két főnévi igenév, a tanúsítani és a bizonyítani között. Derrida több helyen is beszél arról, hogy a bizonyításra szolgáló megnyilatkozások a tudományos eljárások deduktív következtetési formáinak felelnek meg. Míg a tanúsítás nyelvi mintázataiban a hit megvallásának retorikai sajátosságai fedezhetők fel. A tanúságtevő vallomást tesz, és vallomása által mintegy elköteleződik valamiféle bizonyíthatatlan esemény mellett. Tehát éppenséggel a bizonyítással szemben történik meg a tanúsítás. Vallomása ezért az eskütételhez hasonlít. Csak hogy mi az eskü záloga ilyenkor? Maga Isten. Tehát maga Isten az, aki tanúként tételeződik. Őt tanúsítja, de ő is a tanúja ennek az eseménynek. Ezt a tanút nem az eskü hozza létre, ez a tanú létrehozhatatlan, mármint Isten, ez a tanú már eleve ott van. Ahogyan Derrida írja, idézem, távol a helyén. Az előállíthatatlan előállítása és újra előállítása távol a helyén. Minden egy távollét jelenlétével kezdődik. Ugye az előadásomat is úgy kezdtem el, hogy Isten számunkra láthatatlan, mert oda át van, távol a helyén. És ahogy az eskütétel során az előállíthatatlan Istennek kell megidéződnie, úgy a tanúsítás során a távol lévőnek kell jelenlévővé válnia. Vagy másképpen fogalmazva, a tanúságtevőnek a távoliba kell átvezetnie minket, akik számára tanúságot szolgáltat. Ez egyfelől a misztériumba való beavatással azonos. A tanúságtevő misztagóg, mert amiről beszél, vagy amire esküszik, igazolhatatlan, bizonyíthatatlan, csak ő látta, csak ő tapasztalta meg, a titok csak előtte tárult fel. De Mózes esetében nem pusztán erről van szó. Ő meg lett jelölve Isten lángolásával. Nem pusztán tanúsít, hanem tovább is adja a titkot. Arca lángolásával a tanúsításon túl is beavat. Igaz, éppen ezért az ő arca sem látható, a körülötte állók félnek tüzes erejétől, el kell takarnia azt egy lepellel. Hiába történik meg tehát saját testén keresztül a felmutatás, bizonyítani nem tud. De beavatni igen. Ami azt jelenti, hogy lángoló arca sugárzó erejével, a rajta hagyott jellel Mózes jelenvalóvá tudja tenni Istent azok számára, akiknek Isten távol levő. Azaz Mózes nem a reveláció pillanatára korlátozódó, immár múltbeli igazságot tanúsítja, hanem jelenvalóvá teszi azt, ami előtte is feltárult. A testébe fogadva, mint egy átviszi a láthatatlant a látható határán.
Nem mintha a láthatatlanból láthatóvá váló igazságnak a pusztító ereje ezáltal megszűnne. A bibliai narratíva éppen azt tanúsítja, hogy Isten ereje a kifejeződés emberi minimumára visszafolytva is elviselhetetlen marad. A tanítás Mózes esetében azért válik paradoxonná, mert a láthatatlant közvetítve a távol lévőt teszi jelenlővővé saját testén keresztül. A transzcendentális igazság feltárulása sohasem a tudás szellemi eseménye, hanem olyas valami, amit érzékileg, testileg kell átélni. Nem lehet szellemileg ezt követni, vagy racionálisan is bizonyítani. A távol lévő nem egyszerűen feltárul, hanem jelenlétté válik. A pusztító erejű láthatatlan alászáll a tanúságtevő testi valóságába. A tanúságtevőnek olyan transzcendens természetű esemény végbemenetelét kell ilyenkor tanúsítania, amelyet véges és törékeny emberként sem befogadni, sem elviselni nem képes, azaz arról kell számot adnia, hogy mit jelent átélni azt, ami elpusztít. A titok horizontját felnyitó esemény a törékeny és véges ember számára nem megláthatót, a nem megtapasztalhatót, az elviselhetetlent hordozza. Erre a tanúságtevő csak akkor lehet képes, ha kegyelemben részesül. Mózes példája a bizonyság arra, hogy a láthatatlan igazság megjeleníthető abban az esetben, ha az elviselhetetlen erő elviselhető mennyiségűvé transformálódik, azaz ha emberi léptékű erőként, puszta fénylésként, sugárzásként nyilvánul meg. A teológiai hagyomány ilyen erőt tulajdonít a szenteknek is. A szentek láthatatlanban gyökerező ereje befogadható, sőt ábrázolható a fej körül megjelenő auraként. A glória nem véletlenül a fej körül jelenik meg. Isten láthatatlan és pusztító ereje, azaz arca, képmássá válva, ami másképpen a látvány elviselhető mértékűvé való transformálódását jelenti, az emberi arcban tükröződik vissza. Ugye ott van a sugárzó erejű glória, ami az arcra fényt vet. A portré, amely az ikonfestészeti hagyomány továbbéléseként értelmezhető, az emberi arcban továbbra is képes rámutatni erre a láthatatlan erőre. De a lángolás immár olyannyira a láthatóság minimumára van csökkentve, hogy az sem glóriaként, sem auraként nem jelenik meg. Felfénylik azonban a tekintetben, az emberi szempárban. Ha azt kérdezzük, hogy a láthatatlanság ellenére az emberi alak miért tekinthető Isten látható képmásának, akkor az arc és a tekintet fénylésével válaszolhatunk, melyekből a testiben szublimálódó isteni erő sugárzik. Ez jelenik meg az elemzett Michelangelo festményen, melyen az atyát és Ádámot mindenek előtt a tekintet köti össze. Ezt fogalmazza meg a filozófia nyelvén Emmanuel Levinas, egy másik fontos francia filozófus, amikor rámutat az arcban, pontosabban a másik arcában megjelenő szentségre. Idézem, a másik éppen arca révén, ott, ahol testetlen, ahol Isten feltárulkozik, a fenségesség megnyilvánulása. Köszönöm szépen a figyelmüket!